levél van a postafiókomban, nagyon-nagyon sok olyan hívás van, nagyon-nagyon sok olyan üzenet van, ami mind arról szól, hogy oké, nem fértünk el a műsorba, nem fértünk bele a műsorba, nem tudtunk ott veletek találkozni, de nagyon szeretnénk mi is ennek a dolognak a részese lenni. Nézd, milyen szép, hogyha ezt a kis kifelé kunkorodó farkat eltűntetjük, rögtön nézd, mennyivel szebben látszik az arcformája. Szerintem a Lakatos Márkot, meg a Lakatos Márk Makeover Salont így a receptre kéne fölírni a nőt. Teljesen átalakulok, ahogy látom a folyamatokat. Egy olyan kalandban vehet részt, ami reményeink szerint, és ugye a műsorainkban is mindig ez volt az egyik legfontosabb dolog, hogy ezek a külső segítségek, ezek a külső változások, ezek a külső szépülések, ezek talán segítenek abban, hogy az ember belül is harmóniába kerüljön magába. Én azt gondolom, hogy attól vagyunk mi egészen mások, mint bármilyen más szépségszalon, hogy nálunk minden egyben van. Tehát, hogy találsz külön fotóst, találsz külön olyan helyet, ahol nagyon szépen kisminkelnek, találsz nagyon jó fodrászatot Magyarországon, találsz remek pedikűrös és manikűröst, olyat viszont én nem hiszem, hogy találsz, ahol mindezt egyszerre tudod megkapni, ahol úgy van kitalálva a napi rendet, hogy még egy ebéd is belefér, hogy oda van arra figyelve, hogy mennyi ideig kell a fodrászatban ülnöd, és onnan kezdve hova mész, ahol személyre szabottan ki van találva az a 6-8-10 óra, amennyit rászánsz erre a makeover napra, hogy az csak rólad szólj. Van három szint rögtön az alap szolgáltatásokban, ami az egyszerűbbtől egészen a glamúrig, egészen a komplexebb szolgáltatásokig terjed, tehát mindenki kiszedheti magának azt, amire éppen szüksége van. Nekem ez hogy ennyire személyre szabottabb, mert nem foglalkoznak, ez kifejezetten kellemes, és újdonság is. Ő kisminkeli az egyik oldalát, hogy ő neki mi a megszokott, berögzött mozdulata, illetve szokása, mi pedig megmutatjuk, hogy hogyan kellene. És nagyon látványos, mikor a tükörben néznek, hogy nem kell félni sem az alapozótól, sem a pirosítótól, sem a szemhéjfestékektől, mert ugyanazt a természetes hatást tudják eredményezni. Én nagyon szemceruzát használtam eddig, és most megtanultam, hogy helyette, hogy tudok egy ecsettel is olyan vonalat rajzolni, ami nem egy szemceruza. Kell a bőrtípusodnak megfelelő tonik, és mivel pattanásra hajlamos a bőröd, ezt fogom adni, ugyanis ez tele van nyugtató anyaggal, és azt a bacillust, ami a pattanást okozza, megöli, annélkül, hogy szétszárítaná az arcodat. Azt a magabiztos nőt varázsolták elő belőlem, Márk és a csapata, akire úgy kíváncsi voltam. Tehát igazából, amikor tükörben néztem, eddig is láttam, hogy milyen arc néz vissza rám, és volt valami elképzelésem magamról, de az, hogy mit lehet még kihozni belőlem, vagy mi az, ami előnyösebb, amit még kicsit változtatni kellene, ezt most megmutatták nekem, akár az öltözködésben, akár a hajviseletben, a sminkben. Ennek nagyon örülök. Kezemmel, lábammal együtt foglalkoznak, nagyszerű érzés, körülugrálnak engem. Borzasztó nagy az igény arra, amit a Márk csinál. Tehát azt láttuk, hogy hihetetlen mennyiségű levél, e-mail, telefon érkezik, akiket nyilvánvalóan egy pont után nem tudtunk a tévéműsorokban, az internetes felületeken kiszolgálni, és egyszerűen elég egyértelmű volt az ötlet, hogy meg kell csinálni a Márknak nem egy virtuális, hanem egy valóságos átalakító szalonját, és gyakorlatilag az ötlettől kezdve a Márkkal ezt végig söpörtük az elmúlt 4 hónapban, úgyhogy itt vagyunk és itt tudunk. Úgy gondolom, hogy ki fogjuk nőni ezt a helyet mindenképp, és én szeretném, hogyha nem csak itt a belvárosban, hanem több helyen is, minél több hölgyhez eljusson az üzenet, hogy igenis tudsz te szép lenni, tudsz te olyan nő lenni, akit észrevesznek az utcán, és ezt akár vidéken is, és máshol is megvalósítani. Fantasztikus a Márkkal együtt dolgozni. Valóban egy olyan pozitív kisugárzása van, egy olyan hite, hogy mindenkiből lehet szépet csinálni, hogy ezt mindenki átveszi, ezt a rezgést, és valóban ezt látjuk, hogy itt mindenki kivirul, mindenki pozitívan távozik, és valami pluszt kap, amit máshol nem.
Lehet, hogy stylist, de egyébként egy hatalmas pszichológus. Tehát ehhez azért akkora tehetség kell, amit ő csinál, és nagyon-nagyon jól kell érezni, érteni a nők nyelvén és a női lelket. Szerintem Márk ma Magyarországon az, aki szimbolizálja azt, hogy egy nőnek legyen önbizalma, hogy egy nő vissza tudja kapni azt a fajta énképet, ami nélkül nem érdemes élni, és hogy mindenki megtalálhatja magában a szépséget. Akinek meg ilyen önbizalmi problémái vannak, és a nőiességében ilyen akár megalázott, akár bizonytalan, akkor azoknak meg feltétlenül, hiszen amit itt művelnek egy nővel, hogy azt az igazi nőt, aki ott belülről lakozik, azt varázsolják elő, hát ezt szerintem ezt át kell élni mindenkinek.